Egyórazni Hangya barátommal, azonban ebből kimaradt egy felvétel, egy nagyon fontos felvétel, amellyel most el fogom kezdeni ezt az órát. Mégpedig mondom is, hogy kinek szól ez a dal. Vágyi Hajnalkának, az ő kedvesétől, hű hitvesétől, Roberttől, az ő kívánságára persze, mert hát házassági évfordulójuk van, úgyhogy természetesen a Kalipszó 93-6 is melegen gratulál az eltöltött gyönyörű évekhez, és hát a következő gyönyörű évek fejében is szól ez a kiváló kis nóta, meg hát köszönetképpen mondom, az eltöltött esztendőkért is azért a 3 gyönyörű gyermekért, amelyet közösen összehoztak Vágyiék. Hajnalka, Robi tehát kellemes házassági évfordulót kíván neked, a Kalipszó pedig nektek.